Sziasztok, Zsolt vagyok. A mai videóban a DIYDetailnek fogjuk a Water Spot Remover nevű, ilyen vízkő eltávolítóját kipróbálni. Mégpedig a saját járgányomon. Így a paneleknek az alsóbb részén, meg a kocsinak a hátulján már nem annyira életképes a kerámia bevonat, ami már 2,5 éve van rajta. Még működik, de már nem úgy, mint a többi részén, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ezzel sikerül-e valamennyire visszahozni. Ha nem, akkor sem biztos, hogy ennek a hibája, mert azért kapott a kocsi luktól kezdve az ég egyet a világon már mindent a 2,5 év alatt. Na de meglátjuk, ha javít az eredményen, akkor örülünk. Kezdjük is! You're the antidote. Losing sleep, I am in too deep. No matter where I hide, you got me sleep deprived. You're the antidote. Losing sleep, I am in too deep. No matter where I hide, you got me sleep deprived. Your body wrapped around me, good and strange. You got me looked upon it, you and me. Got me losing sleep, I am in too deep, like an overdose. You're the antidote. Losing sleep, I am in too deep. No matter where I hide, you got me sleep deprived. You sing out your frustration, just say a word. Keep on staring at the pavement, God knows who hurt. Ooh, your mind is a ghost town, echoing inside your walls, 5 feet underground now. Nothing's gonna save us from our doubts. Nothing's gonna make us spell it out. I don't wanna be the one to say, oh, I told you so. And even if the sky was falling down, you never noticed anyone around. I don't wanna be the one to say, oh, I told you.
told you so. Change your heart. Ooh, your mind is a ghost town, echoing inside your walls, 5 feet underground now. Nothing's gonna save us from our doubts. Nothing's gonna make us spell it out. I don't wanna be the one who said, oh, I told you so. But I told you so. Watch me on my way out. Nothing's gonna save us from our doubts. Nothing's gonna make us spell it out. I don't wanna be the one that said, oh, I told you so. But I told you so. Jó, fiúk, lányok, ez volt a DIYDetail Water Spot Remover nevezetű, hát ilyen vízkő eltávolító. Patikán dolgozik, szépen visszahozta a panelek alján, meg hátul is a vízlepergetést. Persze már nem olyan, mint újkorában, de sokkal jobb, mint a mosás megkezdése előtt volt. Úgyhogy hát akkor még marad fent a bevonat egy ideig, nem szedem le, meglátjuk meddig bírja. Szagra egyébként ilyen iszonyat erős ecetes szaga van, leginkább a koseminek az efeséjére hasonlít, és mivel abban is van ugye valami savas cucc, ami eltávolít vízkövet, ezért gyanítom, hogy az összetevők is baromi hasonlóak lehetnek, még a színre is nagyon ugyanaz. Na de, mindent összevetve jó a cucc. Én azt mondanám, hogy mivel nagyon erős a szaga, én mindenképpen hát vagy nagyon jól szellőztetett helyen, vagy inkább valahol kint, tehát nem zárt helyen használnám. De nyugodt szívvel tudom ajánlani, hogy patika a cucc. Ezzel a videó véget is ért, ha tetszett, küldjetek rá egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, még nem tettétek volna, és nyomjátok volna a kis csengettyűt, így nem maradtok le ilyen és ehhez hasonló videókról. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és kívánom, hogy legyen szép a napotok. Sziasztok!